Mi a fasz ez? Se botnak, se kanálnak nem jó. Jaj, baszki, ez meg mi? Habdarab? Ki a faszom hord ilyet? Nekem ez körömvédőse. Minek a büdös francnak kell ez? Szúrós, zsinóros vacak. Mi a faszra irányít ez? Fa? Bokor? Semmi. Bassza meg, ez meg túl halk. Minek ez? Hát a faszomnak ez, bassza meg. Nem fogom lekaparni magam. Egy üres tál lyukkal. Mi a szar ebben az ajándék? Jaj, baszki. Mérges levél ez. Víznek külön fazék? Mi a faszom baja a pataknak? Nappalra lámpa? Rohadt okos. 2 lámpa? Mi a kurva élet? Ez legalább karcos. De mire jó, a fasz tudja. Na ez már valami, bazd meg. Végre egy rendes ütőcucc. Egy cső italnak. A büdös életbe ennyi szart még nem láttam.